Igen. Az a szemben levő? Az is hozzá. Kis figyelmet kérünk. Sajnos. Bán István ebben a házban, 3. kerület, Bécsi út 95 lakott és alkotott, több mint 3 évtizedig Bán István textilművész. Ezt az emléktáblát éppen a művész 100. születésnapján 2022. március 31-én állította az óbudai horvát közösségünk. Bán István Busójárás című monumentális goblen alkotása szellemi kulturális örökségünk része. Bán István textilművész. 1922. március 31-én született Mohácson, és meghalt Budapesten 1984. január 27-én. Apja Bán Zsuzsics András, felesége Bán Lazecki Stella, grafikus, illusztrátor, gyermekük Bán Kriszta ügyvéd. Bán István Mohácson született, édesapja révén sokác-horvát származású. Apja, Bán, korábban Zsuzsics András, a mohácsi szellemi élet neves alakja, jogi írnok, majd újságíró, lapszerkesztő. Ő szerkesztette a Mohácsi Hírlapot. Ebben az inspiráló közegben töltötte gyermekéveit Bán István, majd az Iparművészeti Főiskola elvégzése után magyar és külföldi szövő- és kárpitkészítő műhelyekben tanult, így a párizsi Goblen műhelyben is. Korai alkotásai francia Goblen technikával készültek, amelyeket a figurális és tradicionális motívumok jellemeztek, míg későbbi művein az absztrakt stílus dominált. Tervezett klasszikus, gyapjú, selyem és fémszálakkal készült nagyméretű gobleneket, középkori falikárpit, mint pedig modern stílusban. Az 1960-as évektől kisebb méretű fali szőnyegeket is készített. A francia goblenszövés technikája mellett kialakította a saját, modernebb és a kor igényeinek jobban megfelelő vegyes technikájú szövési stílusát. Bán István alkotásaival jelentős hazai és nemzetközi kiállításokon vett részt. 1970-ben a budapesti Csók Galériában nyílt önálló kiállítása, 85-ben pedig több munkájában vett részt a Műcsarnok nagy gyűjteményes kiállításán. Művei a kor divatjának megfelelően középületek, szállodák, éttermek, például a Budapesti Műszaki Egyetem Gellért szálló Hotel Intercontinental falára kerültek. Emellett számos munkája fellelhető külföldön, a világ minden részén, magánszemélyek birtokában. Az 1960-as évek második felében az amerikai művészeti gyűjtemények és magánemberek felfigyeltek az amerikai művészetektől eltérő, európai tradicionális, ám de modern művészeti formanyelvre, és elkezdték vásárolni Bán István alkotásait. A sokác-horvát származású művész első jelentős alkotásával, a Busójárás című goblen névvel a 18. század óta létező mohácsi busójárás népszokásait, hagyományait beszéli el. Az ábrázolt jelenetsor valójában egy népi mondát vett alapul. Ez szerint a törökök elől a mocsárba menekült sokácok megelégelve az elnyomást, véres famaszkokat, birkabőröket öltöttek magukra, és zajt kejtő kereplőkkel, csónakokkal keltek át éjszaka a Dunán, hogy megfutamítsák az ellenséget. A mű az 1958. évi brüsszeli világkiállításon díjat nyert, és ezzel Bán István valóban elismert művésszé vált, és elindult a nemzetközi hírnév felé. A 16 négyzetméteres monumentális alkotás a Mohácsi Városháza dísztermében megtekinthető. Legutóbb 2019-2020-ban az Óbudai Múzeum mutatta be Bán István textilművészt, a Bán Lazecki, egy óbudai művészcsalád című nagyszabású kiállításán és több tematikus tárlatvezetésen. Helyezzük el a megemlékezés koszorúját az emléktábláján.
És akkor akinek nincs még ilyen a tulajdonában, nem kapott még, akkor annak szívesen adunk, ha talán jut mindenkinek, nem biztos. Ez az óbudai képeslapok sorozatok első lapja. Van még. És már tiszteletére adtuk az első, és minden olyan jelentősebb személyiségről, hogy valamit alkotott, és idevalósít, nem tudom kivenni belőle. Azoknak szeretnénk egy ilyen képeslapot. Akkor a továbbiakban Attilától kérjetek. Valamit nem tudtam kivenni. Nem, csak Attilától kérjetek. Ezt köszönöm szépen. Köszönöm. Köszönöm, én megkaptam. Mostában régóta Ki nem kapott még? már van? Te még nem kaptál? Éva van? Kész? Nekem van már egy olyan. Van már, jó. Neked van? Van még kinek osztogassátok? Nyugodtan. Igen? Folytatjuk utunkat az Ápor utcába a Sinkovics testvérekhez. Jó. Egyrészt meg ha előállsz, akkor úgy nehéz, tehát hogy akkor nehéz lemaradni. Tudom, igen. Igen. A második állomáshelyünk Sinkovics Imre. Bán István textilművész és Sinkovics Imre színművész jól ismerték egymást. Megfordultak egymás lakásában is, és a visszaemlékezések szerint előfordult, hogy Bánék erkélyére kiállva mondott verset Sinkovics Imre. Ott voltunk az előbb. Budapest, 3. kerület, Zápor utca 14B. Sinkovics Imre színművész. Sinkovics Imre Budapesten született 1928. szeptember 21-én, meghalt ugyanott Budapesten 2001. január 18-án. A Kossuth és kétszeres Jászai Mari díjas színművészt, érdemes és kiváló művészt 1996-ban Magyar Örökségdíjjal, vagy a Magyar Köztársasági Érdemrend középkeresztjével, 2000-ben pedig az akkor először kiosztott Nemzet Színésze címmel tüntették ki. Örökös tag a Halhatatlanok Társulatában. Öccse Sinkó László színművész. Felesége Gombos Katalin szintén színművész volt. Gyermekei Sinkovics Vitai András és Sinkovics Marian színművészek. Vas megyei horvát származású szülők elsőszülött gyermeke. Az apja Sinkovics Jenő vendéglős, az anyja Göndöcs Terézia. Göndöcs Terézia Strémben, Sinkovics Vince, az apai nagyapa, pedig Németszentgrót Sóskuton született. Mindkét település Vas megyei horvát-német falu, Trianon óta Ausztriához tartozik, Burgenland tartomány része. Vasszer-kroát, Boda-kroát, vízi horvátok. Zrínyi Péter bánsága idején őseink kézművesek, iparosok voltak, és vándoroltak fel a vizek mellett a mai, jelenlegi Délnyugat Magyarország és Ausztria délkeleti csücskébe. Innen származunk, meséli. Az anyja a strémi vízimolnár lánya. Kispesten nevelkedett, ahol nagyapja Sinkovics Vince meséi mellett nőtt fel. A gazdasági válság csődbe juttatta a család kis vendéglőjét. Ebből a 4,5 éves Sinkovics Imre csak annyit fogott fel, hogy Óbudára egy kisebb lakásba költöztek, ahol később öccse, László is 4. gyerekként megszületett. Édesanyja varázsra próbálta kiegészíteni a család jövedelmét. Anyagi helyzetük lassan stabilizálódott, édesapja főpincéri állást szerzett a híres Ilkovics étteremben, ő pedig az Árpád gimnázium diákja lett, amellett jöttünk el. Tagja volt az iskolai cserkészcsapatnak és a színjátszó körnek is, ráadásul már az érettségi előtt fellépett a Nemzeti Színházban, a Szent Ivánéi Álomban, igaz, akkor még csak a hátsó sorban állt kandeláberesként.
Szülei sosem akarták, hogy a színészi hivatást válassza, Sinkovics azonban hajthatatlan volt, kitartott elképzelése mellett. Óbudán, a Zápor utcai házuk udvarán barátjával saját színpadot épített, és színpadra vitte az Egyszer egy királyfit és több kedvenc meséjét. Később már a Kiscelli utcai srácok színjátszó körében találta magát, az ember tragédiájában az úr hangjaként. A második világháború miatt az Árpád gimnáziumi középiskolai évei nem voltak a legkönnyebbek, és a nehézségek később a Színház és Filmművészeti Főiskolán sem kerülték el. Az intézmény nagyban függött a politikától, és az annak való megfelelés a cserkészmúltú Sinkovicsnak nem ment zökkenőmentesen. A színész diplomáját 1951-ben szerezte meg, de már előtte fellépett a Belvárosi és az Ifjúsági Színházban is. A főiskola után a Nemzeti Színház társulatához került. 1956. október 23-án 10 000 tömeg előtt szavalta el a nemzeti dalt a Petőfi szobornál. Népszerűsége miatt nem merték börtönbüntetéssel sújtani, helyette politikai nyomásra előbb a Nemzeti Színház vezetősége rendszerellenes magatartás miatt fél évre eltiltotta a színpadtól, majd elbocsátották. Ezután 1958-tól 1963-ig a József Attila Színházban játszott, 63-tól pedig 38 éven keresztül volt meghatározó alakja a Nemzeti Színháznak. 2000-től játszott a Pesti Magyar Színházban is. Sinkovics gazdag hanganyaga, férfias megjelenése, kifinomult arcjátéka, mozgáskultúrája révén ideális drámai hős volt, de humora, átlényegülő tehetsége a legkülönfélebb alakok megelevenítésére is alkalmassá tette. Az ember tragédiájában volt Ádám és Lucifer. Alakította a Mózes címszerepét, színpadra lépett a Bánkbán címszerepében és Tiborcként is. Játszott többek között Sütő András a Szúzai Menyegző, Advent a Hargittán és a Balkáni Gerle című darabjaiban. Emlékezetes volt Örkény István Tóték című előadásában a család főszerepében. A József Attila Színházban száműzetésének éveiben egy 3 testőr adaptációban egyetlen este 18 szerepet játszott el. Élete a színház volt, de emellett számos filmben is szerepelt. Egyik legemlékezettebb alakítását a Tizedes meg a többiek című filmben nyújtotta. Utoljára a Csongor és Tünde tudós szerepében láthattuk, még néhány órával halála előtt. Tudós. Élet és halálban miért az a lehet? Az élhet, halhat, miért van eltörölve? És én nem kívántam, hogy legyek, s vagyok. Majd nem kívánnék halni, s meghalok. S akkor, ha láttam hitványságomat, tán úgy kívánnám, s meg nem halhatok. Az örökre nem, mindig nem, gyötör. 2001. január 18-án szinte ezek voltak az utolsó szavai, és utána már nagyon nehezére esett lépéseket tennie. Színésztársa Kozák András támogatta be az öltözőbe. Légszomnnyal küzdött, és még aznap éjjel 72 éves korában elhunyt. A 2001. február 2-i temetése valódi nemzeti esemény volt. A közszolgálati televízió élőadásban sugározta a búcsúztatását az óbudai temetőből, ahol hozzáméltó egyszerű, csendes szertartás zajlott. A képernyőn pusztán a képeket lehetett látni, senki nem közvetített vagy kommentálta az eseményeket. A tervezett 63 perc helyett 99 perc időtartamban. Hallgassuk meg pár pillanatig a hangját, és tegyük fel az emlékezés koszorúját. És én is szeretnék egy mondatot csak. Nyugodtan. Most eszembe jutott a temetés. Ahogy ott voltunk a bátyámmal, ő osztálytársa volt Sinkovics Imrének, és a Csúcshegyen volt nekük egy nyaralójuk, és amikor már a szertartás vége volt, és már elindult a menet, egy hóvihar jött, onnan a Csúcshegy irányából. Ez olyan felejthetetlen maradt, hogy most eszembe jutott. Szóval ez egy csodálatos volt, hogy elköszönt a nyaralója. Bocsánat, csak ezt akartam.
Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zöldel a nyárfa az ablak előtt, de látod amottan a téli világot, már hótakar el a bércitetőt. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyár, s még benne virít az egész kikelet. De íme sötét hajam őszbe vegyül már, a tél dere már megüté fejemet. Elhull a virág, eliramlik az élet. Ülj hitvesen, ülj az ölembe ide. Ki most fejedet kebelemre tevéd le, holnap nem omolsz-e sírom fölibe. Ó, mondd, ha előbb halok el, tetemimre könnyezve borítasz-e szemfödelet, s rábírhat-e majdan egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet? Ha eldobod egykor az özvegyi fátyolt, fejfámra sötét lobogó lakaszt, én feljövök érte a síri világból, az éj közepén, s oda leviszem azt. Letörleni véle könnyű ímet érted, ki könnyeden elfeledét hívedet, s e szív sebeidbe kötözni ki téged még akkor is, ott is, örökre szeret. Kérem az érdi és a szentendrei elnököket, hogy segítsenek nekem ebben. Ja, szia. Szép szép. Jó. Köszönöm. Forduljatok meg majd, jó? De pont ez nem látszik. Egy kicsit esetleg úgy is, hogy látszódjon a koszorú. Jó? Csak a koszorú legyen benne, én nem vagyok. De ott neked két helyed van a koszorú mellett. Elfejezni tényleg. Ide tessék nézni? Ide nézzünk, azt mondja. Köszönjük szépen. És akkor megyünk 2 lépést. A hosszú sétán következő állomása. És a testvér Sinkovics Imre öccseként jött a világra. Sinkó László színművész. Sinkó László Budapesten született 1940. március 18-án, és meghalt ugyanitt Budapesten 2015. július 31-én. A Kossuth és Jászai Mari díjas színművész, rendező, szinkronszínész, érdemes és kiváló művész, a Halhatatlanok Társulatának örökös tagja, 2014-ben kapta meg a Magyar Érdemrend tisztikeresztje kitüntetést, és ebben az évben lett a Nemzetművészet cím birtokosa is. Felesége Tóth Gabriella magyar történelemszakos tanárnő volt. Gyermekeik Andrea és Máté. Lánya a magyar ritmikus sportgimnasztika egyik legsikeresebb versenyzője. Vas megyei horvát származású szülők gyermeke, az apja Sinkovics Jenő vendéglős, az anyja Göndöcs Terézia. Göndöcs Terézia Strémben, Sinkovics Vince, az apai nagyapa pedig Németszentgrót Sóskuton született. Mindkét település Vas megyei horvát-német falu, Trianon óta Ausztriához tartozik, Burgenland tartomány része. Az apa, Sinkovics Jenő vendéglőt vezetett, míg az anya, Göndöcs Terézia vart, így éltek egészen a gazdasági világválságig. Az azonban csődbe juttatta a család kis vendéglőjét, így Sinkovicsék kisebb lakásba, Óbudára költöztek. Itt jött világra László. A helyi óbudai általános iskolát és a gimnáziumot is jó eredménnyel végezte el, annak ellenére, hogy gyűlölte az egészet.
Egyedül a színjátszókörben talált örömet. Ekkor már ismerte ezt a világot, hiszen ott volt bátyja előadásain, és utána az öltözőben is megfigyelte, hogyan alakul vissza a színész a szerepéből önmagából. Ettől kezdve László is színésznek készült, és az első próbálkozással felvették a Színház és Filmművészeti Főiskolára. Sinkó László Sinkovics Imre öccseként jött a világra. Egyszerre lehetett áldás és átok a 12 évvel idősebb, hamar sikeressé váló báty, de Sinkó László a saját jogán is elismert színésszé vált. Cseppet sem volt könnyebb dolga, csak amiatt, mert őt is Sinkovicsnak hívták, sőt, ők ketten nem is különbözhettek volna jobban egymástól. Mindketten saját tehetségük jogán léteztek és vívtak ki elismerést. Sinkó László 1962-ben végzett a főiskolán, utána a debreceni Csokonai Színházhoz került. 1966-tól lett a Budapesti Nemzeti Színház tagja. 1982-ben a Katona József Színház alapító tagja, és színészként is ebben a színházban teljesedett ki igazán. Szinte az egész világot bejárta az előadásokkal. A két leghíresebb szerepe Versinyin alezredes volt a Három nővérben, illetve Übű papa az Übű királyban. 1991-től már tanított a Színházművészeti Főiskolán, a diákok kifejezett kérésére kezdett órákat adni. 1994-től az Új Színház társulatához tartozott, és amikor az megszűnt, elkeseredésében a tanítást is abbahagyta. Egy darabig szabadúszóként dolgozott, majd 2003-tól ismét a Nemzeti Színház tagjaként játszott. Mindezek mellett folyamatosan szerepelt filmekben, tévéjátékokban, és az ő narrációja tette még élvezetesebbé a 1,5 millió lépés Magyarországon című sorozatot. Szinkronszínészként is zseniális volt, állandó magyar hangja Anthony Hopkinsnak, Roger Moore-nak. Sinkó László Budakalászon élt. Közel a természethez, amit imádott, kedvenc székében szerette nézni a kertet, ahová minden fát, bokrot saját kezével ültetett. A legendás színész halálhíre mindenkit mélyen megrendített, hiszen arról sem lehetett tudni, hogy beteg. 2015. július utolsó napján, 75 éves korában ment örökre Sinkó László. A budakalászi temetőben nyert örök nyugodalmat. Hallgassuk meg pár pillanatig az ő hangját is, és utána helyezzük el a koszorút. Kosztolánya a kedves. Te meghalsz, kedves, és nem tudod, ki voltál. Állarcodat magadra szorítod, és nem tudja senki, hogy voltál titok, hogy voltál nékem ismeretlen voltál. Úgy mégysz el innen csöndbe, lopakodva. Élő titok, egy még nagyobb titokba. Mert jönni fog egy egész kicsi ősz. Napos, ártatlan, fáradt, graciőz, kis fákkal és kis bárányfellegekkel. És végtelen és bús, akár a tenger, és megkuszálja hullámos hajad, szemed alá rak szarkalábakat. És egy délután, ha ülsz az ablakodnál, ijedve kérded, micsoda zenél. És este búgni, bőgni fog a kályva, és könn az utcán fújni fog a szél, te sírva szólítod a véghetetlent, s felelni fog a föld és a göröngy. Megütsz egy billentyűt, s a hangja elzeng, és összetörsz, mint gyönge, gyönge, gyöngy. Köszönjük. Sinkó Andrea, a művész lánya szeretne egy pár szót szólni még. Adjunk neki szót. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm, hogy üzletek és megcsinálnak, és Klárának köszönöm a meghívást, egy kicsit elérzékenyültem. Elnézést. Annyira szép volt a megemlékezés, és olyan jól esik, hogy ápolják önök nagybátyám és az édesapám emlékét, hogy tényleg nem is tudom szavakba önteni.
és ezt nem is lehetett volna szebben megcsinálni, és nagyon, nagyon tetszett az is, hogy a hangjukat is meghallottam, és rögtön, ahogy a nagybátyám hangját meghallottam, az jutott eszembe, hogy mennyire hasonlítottam is egymásra, mert hirtelen először, amikor meghallottam, olyan volt, mint apu szólalt volna meg. Pont itt a második emeleten laktak a nagyszüleim, és én is laktam itt pár évig, mert én voltam az a szerencsés, aki ezt a kis lakást megörökölte. Itt neveltek a nagyszüleim, a Sinkovics nagyszüleim 4 gyereket, az egyik gyermek sajnos meghalt, az öcsike, és akkor volt Imre bácsi, édesapám és a keresztanyám Katalin, és Sinkovics-Vojnovics házasságból született, ugye, ahonnan Klára kezdte a történetet, az én nagyapám, Sinkovics Jenő, és nagyon büszkék voltak a horvát gyökereikre, és pont most meséltem az unokatestvéreimnek, hogy sajnos azért nem tudnak itt lenni, mert pont egy Sinkovics Imre díjátadás van most pont ebben az időpontban, ez kicsit sajnálom, de én legalább el tudtam jönni, és pont most az unokatestvérem mondta, hogy próbálnak minél jobban, minél mélyebbre ásni a családfába, és minél jobban megnézni, hogy merre nyúlnak a gyökereink, de hát ezekre a horvát gyökereinkre nagyon büszkék vagyunk, és a szüleimmel, az édesapámmal és a nagybátyámmal is nagyon sokat beszélgettünk erről. Úgyhogy önöknek nagyon szépen köszönöm, hogy itt vannak és eljöttek, és nagyon jól esik, és továbbra is szeretném tartani önökkel a kapcsolatot, és részt venni a különböző eseményekbe, hogyha erre van lehetőség. És még egyszer köszönöm ezt a nagyon szép megemlékezést. Köszönjük szépen, Andrea, és mi is szeretettel várjuk a mi rendezvényeinken, hiszen óbudai lakos, óbudai horvátként tisztelettel várjuk a rendezvényeken, ami érdekli, jó? Jó, nagyon szépen köszönjük szépen. És akkor megkérem a Szentendrei és Érdi önkormányzat tagjai. Igen, én jövök, megint én jövök. Akkor én állok középre. Én állok középre, jó? Végre én is középen lehetek. Bár lehet, hogy nálunk is a Klárinak kellett volna beállnia. Így akkor ide teszem, és akkor is itt van. És akkor most úgy állunk, hogy le is fotózhassák ezt a... Nem, pillanatra. Idébb, és akkor a másik oldalára állj. Ide ketten? Igen. Na, ott sokan vannak. Úgy, az. Igen, így arányos. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. És most ismét felállja... Mi van? A hölgyel láthatni már. Dehogy nem, Persze, jöjjön, dehogy nem, bocsánat. Még inkább akkor itt, hogy látszom a posztot. Én nem akarok semmit szerintem. De igen, egy kicsit odébb ideája, hogy nem egy kicsit, annyi, az. Igen, bocsánat. Merkovics Gergely Óbuda 1753-as bírójának 3 nyelvű emléktáblája a polgármesteri hivatal kapualjában. A táblát a 250. évfordulón állította Óbuda Békés megye horvát, szerb és területi önkormányzata. A plakett 3 füle a további 3 bírói tisztségének évszámát jelöli, 1759, 1762 és 1765. A bronzdombormű Dudás Sándor bácska-topolyai születésű, Csongrádon élő szobrászművész alkotása. Felállításra került 2003. november 17-én. Merkovics Gregor, vagyis Merkovics Gergely 1698 táján született,
A haláláról már pontosabb adatunk van, 1768. szeptember 9-én 70 évesen agyvérzésben halt meg. Felesége egy 1775-ös halotti anyakönyv alapján feltételezhetően, de nem bizonyítottan Merkovich Gergely özvegye szintén 70 évesen hunyt el. Gyermekei, egyelőre csak Merkovich Máriáról tudunk, ő 1748. októberében születhetett, és 4 év és 3 hónapos korában 1753. január 24-én halt meg. Abban az évben, amikor először választották meg Merkovich Gergelyt bíróvá. Önkormányzatunk Merkovich Gergely életútjának további feltérképezését célul tűzte ki magának. A 18. századi Rácz Horváth Merkovich Gergely 4-szer volt bíró. 1753-ban, 59-ben, 62-ben és 65-ben. Ezeken kívül többször és sokáig volt esküdt is. Óbuda városát, mint hatóságot a bíró és a tanács együttesen képviselte. A bíró feladatköre hatósági tekintetben egybevág a tanácséval, amelynek fejeként működik. Mint a földesúri város első polgára, és mint a városi hatóság feje, azonban fokozottabb felelősséggel látta el tisztét. A nem hatósági ügyekben, elsősorban a város gazdasági vonatkozású kérdéseiben a bíró szava súlyosan esett alatba. Számára külön rendelkezési alapot biztosítottak, amelyről a városi számadástól függetlenül külön számadást vezetett. Az óbudai egyház ügyeit intéző szűkebb bizottságban épp úgy vezető szerepet töltött be, mint a földesúrral, az Icsi családdal, vagy a földesúr megbízottaival való tárgyalásokban. Atya volt a városnak, e tisztség minden felelősségével és gondjával, írja Baraczka István Óbuda közigazgatásának 20 éve 1746-1766 című tanulmányában. A bírók megválasztásáról azt kell tudnunk, hogy megbízatásuk 1 évre szólt, és minden 3. évben magyar nemzetiségű bírót kellett választani a városnak. Előfordult azonban, hogy magyar bíró helyett magyarul jól beszélő, más nemzetiségű bírónak szavaztak lehetőséget. Helyezzük el az emlékezés koszorúját az emléktárláján. Nem? Ezeken a füleken, ahogy mondta is a Klári. A 3 és a 4-nek bele van írva. A 4-nek benne van a szövegben, nagyon szép. Ezt még a Tarlós idejében, amikor Tarlós volt itt a kerületnek a vezetője, akkor csinálták. Új Sztipán. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. És mondhatnánk kakuktojás a sétánk során. Latinovics Zoltán színész. Krúdi, aki több évig is élt Óbudán, az 1910-es években elmentünk a háza mellett is. Az 1910-es években kezdte írni Szimbád történeteit. Huszárik Zoltán ezekből forgatott 1971-ben egy nagy sikerű filmet Szimbád címmel, amelynek főszerepét, magát Szimbádot Latinovics Zoltán játszotta. Szanyi Péter, a szobrászművész Szimbád alakjában a szerepet megszemélyesítő Latinovics Zoltán jelenik meg az óbudai főtéren, és ezzel közben Kudi Gyula, a Szimbád atya is felidéződik. 2013 óta foglalhatunk helyet is akár itt, mellette. Latinovics Zoltán a mi Szimbádunk. Latinovics Zoltánnak legalábbis mi jelenleg nem tudunk róla, nincs konkrét kötődése Óbudához, mi mégis megállunk itt is, szeretnénk előtte is tisztelegni.
Beletelt egy kis időbe, míg rájöttünk, milyen szimbolikusan jó hely is a szobor mögötti esernyős, a horvát nemzetiségű önkormányzatunk rendezvényhelyszínéül. Miért is? Ki is volt Latinovics Zoltán, ami miatt számunkra különösen fontos, azon kívül természetesen, hogy a magyar színház és filmművészet ikonikus alakja? Latinovics Zoltán bunyevác horvát származású színész. Mezei Máriához írt levelében így ír: magyarnak kínlódott, bolyongó bunyevác lelkem naponta arra jár maguknál. Latinovics Zoltán Budapesten született 1931. szeptember 9-én, földi pályáját pedig Balatonszemesen fejezte be 1976. június 4-én 45 évesen. Jászai Mari, Balázs Béla és posztumusz Kossuth-díjas színész. A legnépszerűbb magyar színészek egyike, sokan úgy emlegetik, a színész király. Latinovics Zoltán, Latinovics Oszkár és Gundel Katalin fia. Apja a borsódi és katymári Latinovics Oszkár Zomborban született, földbirtokos volt, majd kazánfűtő. A Városligeti tó mellett a Szépművészeti Múzeum árnyékában az állatkert kapuit őrző kőelefántok közvetlen szomszédságában áll az egyik leghíresebb magyar gasztronómus család pesti étterme, a Gundel. Itt született, saját bevallása szerint, épp Krúdy Gyula bácsi asztala felett Latinovics Zoltán. A neves családhoz anyja Gundel Katalin révén rokonult. Latinovics gyermekévei az állatkert, a vidámpark, a csónakázótó és a korcsolyapálya a hatalmas liget fáinak bűveletében telt. Tökéletes gyermekkor lett volna, ha pár év múlva nem következik be a tragédia, amelyet Latinovics egy életen átcipelt, apja árulása. Latinovics Oszkár földbirtokos elhagyta a családját, ezt pedig az érzékeny lelkű Zoltán sosem tudta neki megbocsátani. Anyja később újra férjhez ment, Frendreis István orvoshoz, így Zoltán két kisöcsit is kapott, Bújtor István színész és Frendreis Károly zenész személyében. A Latinovics család a 17. század vége felé költözött be Bács megyébe, azokkal a dalmatákkal, akiket tájban a török uralom elől hazánk földjén kerestek menedéket. A nemesi rangot Latinovics Tádé fiai, Dániel és István hadi érdemeikért nyerték. A család ugyanis 1687-től fogva, épp úgy, mint a bácskai összes dalmatai és szerb család, a tiszai és dunai határőrvidéken teljesített katonai szolgálatot, tevékeny részt vett a török háborúkban, sőt hadi érdemei folytán tiszti rangra is emelkedett. A határőrség megszűnte után a család is a polgári életre tért át, és gazdasággal kezdett foglalkozni. A borsódi és a katymári Latinovics család Bács-Bodrog vármegye egyik leggazdagabb, legbefolyásosabb családjává vált. A család leghíresebb szülötte, a katymári Latinovics Zoltán színész volt. Latinovics Zoltán a budapesti állami Szent Imre gimnáziumban tanult, 49-ben érettségizett. Aktív tagja volt a gimnázium önképzőkörének, ahol bemutatták Sárközi György Dózsa György című drámáját. Ebben egy epizód szerepet alakított. Szövegét a nézőknek félig háttal, lámpalázassan, beszédhibával mondta el. Az előadás végén a vendégként jelenlévő Bajor Gizi csak őt kereste meg, s a következőkkel inspirálta. Maga menjen színésznek. Ez eddig sem Latinovicsnak, sem másnak nem jutott eszébe, s nem is emellett döntött azonnal. Érettségi után volt asztalos tanonc, hídépítő, elvégezte a Műszaki Egyetemet, építészmérnök lett 1956-ban. Egyetemi évei alatt azonban folyamatosan verseket is mondott. 1956-ban szerződtették segédszínésznek Debrecenbe, és ott tanulta meg a színészmesterséget. Debrecen, Miskolc, Vígszínház, Thália Színház, Vígszínház, Veszprém, Irodalmi Színpad, Operettszínház, ezek voltak a színházi állomásai. Nem csak a színházakban nyújtott felejthetetlen élményt, hanem a magyar filmművészet számára is maradandót alkotott. Fontosabb szerepei Rómeó és Júlia Rómeója, Márió és varázsló Csippola lovagja, egy magyar nábab Szentírmai Rudolfja,
Kárpáti Zoltán, Szimbád. És végezetül pedig idézzük fel az ő hangját is, és helyezzük el a megemlékezés koszorúját. Az a baj, Egy kicsit a Szimbádból. annyit értek az élethez, mint egy Kicsit gyertek közelebb, mert hal. Nem tudom a titkát annak, hogyan kell viselkedni, hogy mit kell mondani, hogy kell boldogulni. Nekem tulajdonképpen egy kertben kellene ülnöm. Lehet, hogy jobb, ha ide teszem. Házban, és tervezni. Csak tervezni. Csak tervezni. Mert amint cselekedetekre kerül a sor, rögtön elhibázom a dolgot. És még szeretnék, nem tudok elmenni, hogy még mást nem mutassak meg. Egy színész királytól. Igen. 45 Ez évesen csak- meghalt, és már színész király volt. Ebbe csak belehallgatunk, Későn vagy hát sírató. meghallgathatjuk, csak annyira gyönyörűen mondja, hogy 36 fokos lázban égek mindig, Nincs hangosabb. és te nem Nincs. ápolsz, anya. Mint lenge könnyű lány, ha odainkik, kinyújtóztál a halál oldalán. ja, Lágy ő a szült, az mind csalódik végül. Vagy így, vagy úgy, hogy maga próbál csalni. Ha küzd, hát abba, ha pedig kibékül, ebbe fog belehalni. jó, nem onnét kezdtem el, ahonnét akartam, de még Igyekszel, s mindent elrontsz, te árnyék! Nagyobb szélhámos vagy, mint bármelyik nő, ki csal és hiteget. Suttyomban elhagytad szerelmeidből jajongva szült eleven hitedet. Cigány vagy! Amit adtál hízelegve, mind visszaloptad az utolsó órán. A gyereknek kél káromkodni kedve. Nem hallod, mama? Szólj rám! Világosodik lassacskán az elmém. A legenda oda. A gyermek, aki csügg anyja szerelmén, észreveszi, hogy milyen ostoba. Kit anya szült, az mind csalódik végül. Vagy így, vagy úgy, hogy maga próbál csalni. Ha küzd, hát abba, ha pedig kibékül, ebbe fog belehalni. jó, és egy kicsit jobb kedvűen menjünk el. Bocsánat még. Nem bírsz betelni vele. Nem. Sem, ugye? Mi még emlékszünk rá, ugyanis. Ti fiatalok vagytok, állítani. Tudod, hogy vidámosodni. Kösz. Na, pedig ez lenne. Gyertek közelebb, hát ha jobban hallok. A becsületes szakmám, én pedig képesített közgazdász vagyok. Jó magam a Zolán együttesben, a gitár mellett eldalolgatom. Építészmérnökből lettem színészé, akárcsak képesített közgazdászból én. Én pedig zenészből váltam zenészé, ennyi hát a történelmi tény. Ne tépelődjünk oly
sokat, helyette üssünk meg új húrokat. Most jót alkot a családi kapcsolat, ez van. És most megfordulni. Lehet, hogy ezt kirentek Jó. Jaj! Hoppá. Úgyhogy ez marad. Csak ide rám. Gyuri, gyere ide hozzánk, lehet? Gyere ide. Gyuri, gyere te is ide, meg Klári te is. Meg a Klárika is egy csoport. Gyere ide, hogy legyünk akkor már így Állj mögé. együttműködő önkormányzatok Igen. képviselői legyen. Együtt egymáson. Fogjuk egymás kezét, nem? Nagyon eljön más. Vagy így. Szimbólumértékű lenne ilyen. Bocsánat. Pont elfordultunk. Ilyen, na? Az udvarba kell. Egy ilyen? Nem ilyen legyen el a földet. Akkor mindenki jó? Jó. Köszönjük szépen. Burekezéssel hívnék mindenkit, meg nagyon finom édességek vannak. Újra töltötték a teásat, edényt is. Úgyhogy jöjjön mindenki, és akkor pihenjünk meg. Szépen, ha szabad megszakítani a műsorrendet? Igen, lehet. Szabad. Lehet. Attila, legyen szíves ide a kötelünkbe jönni. Klárika, te is. Nagyon szépen köszönjük az érdi horvátok, illetve polgárok mindenki nevében a meghívást. De még nem. Nagyon nem megyünk el, csak gondoltam, hogy itt most a fórum erre alkalmas. Szeretnék megköszönni mindenkinek a szíves látását, és Érdre is lehet jönni rendezvényekre, hogyha valakinek van kedve Érdre kiutatni, nincs messze. Lesz rendezvényünk november 27-én is, a Nemzetiségi Napunk, amit most sikerült egy másik időpontra átszerveznünk. Délután 4 órakor Parkvárosban, a Művelődési Központban, de erről majd igyekszünk tájékoztatni interneten mindenkit. És még egyszer nagyon szépen köszönjük a szíves látást, és hát az együttműködést, amit itt már 2 éve élvezünk. Köszönjük szépen mindenkinek, hogy mi is köszönjük az érdieknek is, meg a szentendreieknek is, meg a kecskemétieknek is köszönjük. Elnézést kérek, hogy ezt a kettőt emeltük ki. Azért emeltük ezt a kettőt, mert nekünk van ilyen együttműködési megállapodásunk. Mi köszönjük a meghívást. Kecskemétiekkel még nem jött ilyen létre, de nagyon örülünk, hogy itt van 8 kecskeméti is. 10. 8. 10 lett? Úgyhogy tapsoljuk meg őket. Akkor az nagyszerű. Jó, úgyhogy jöjjenek be akkor a kedves vendégek, ne menjen el még senki, azt kérném, mert most még lesznek érdekes.